Sziasztok fiúk és lányok! Ebbe az elkezdett sorozatba a Far Cry 4 nevű játékot fogjuk végigjátszani. Nem is húzom tovább a szót. Igen. Hard fokozaton fogjuk kijátszani a játékot, vagyis nehéz. Annyit kell tudni a játékról, hogy nem új játék, elég régi. A sztori az majd közben kiderül. Én már igazság szerint tudom, de nem lövöm le. Igen, ugyebár avval kezdődik, hogy a karakterünknek az anyja elhunyt, és azt kérte, hogy az volt az utolsó kívánsága, hogy vigyük el Laxmanába a hamvait. És igen, most megyünk a helyre. Ott van nálunk a hamvadék. És igen, most ugyebár az ellenőrzés. Igen, nem volt sikeres, mert találtak valamit. És igen, nem szép a játék, szóval ha nem szereted a csúnya játékokat, akkor ezt inkább nem ajánlom, hogy nézd. És itt van maga a fő gonosz. I distinctly remember saying, stop the bus. Azt adta meg parancsba, hogy állítsák meg a buszt, és ne lőjenek a buszra. De a katonák meg is lőttek a buszra. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound same? But it got out of control. I'm sorry, I didn't hear what you said. It got out of control. Got out of control. I hate when things get out of control. You fucking couldn't fucking do that!
igen. Ezért ő a főgonosz. Szóval ő nem akart megölni minket, csak megállítani. At least there's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Yeah, boy. I recognize those eyes anywhere. Azt mondta, hogy felismeri a I'm so sorry szemeinket. about this. This was supposed to be. Ezt nagyon sajnálja, nem így kellett volna történnie. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Azt kérdezi, hogy ki. Strong, silent type. I like it. I am terribly embarrassed about what this was supposed to be. Very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just rub their shit at each other. You know. Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little. És igen, ott láthassuk a karakterünket. Mert éppen fotót készített elő. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us. It'll be off on that brand. Ne törődjünk semmivel, ez magunk mögött kell hagynunk. Azt mondta. Te és én. Should I stay or should I go? Give my congratulations to Ashley on your next visit. I must say, Paul, the little corner of Kirati is rather beautiful. I expected more. Chains and wailing, but no one knew somewhere around here is a dark place where secrets flow like the blood. That wry smile betrays you again, DeFleur. Well, go on, Sajnálom, de ezt nem értem. back off his head. Again, terribly sorry for what happened before. This is more what I had in mind. So, fresh start. Introductions. Ajay Gale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know. And, of course, Bemutatta nekünk az embereket. your mother, she never spoke of me or mentioned me. We'll change all that. All I need cash. How much do you need? All of it. Here we go. Right? This. All right. It's you. It's me. Ő van rajta a bankjegyen. Now your mother, on the other hand, she understood me. She knew me no one. És abban van benne a fő karakternek, az anyjának a harmadika. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no, men only really love you in hindsight. Too much distance is better. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's Aki nem szereti a vért, az forduljon el. Azt ajánlom. those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. They don't ever teach you that it's rude to text everything. So get. Really, guys, we're not checking for these anymore. I'm with Ajay Gale. You'll love this part. Help. A text for help. You don't text for Azt help. írta a társainak, hogy segítsen. You're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on. Try for help. Try for help. Help? No, try for help. Help! You mean it, boy. Help! From your diaphragm! Help!
find out what he knows. Terrorists, right? Now, Terroristák. please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Arra kért meg minket, hogy maradjunk itt és élvezzük az ételt. We need to talk. De mi természetesen megszökünk. Mert megszöknünk meg. Rendben. Kezdődjön a játék. Egy óriási open world játék a Far Cry 4. Ajánlani tudom, mert nagyon jó. A sztoria is, és maga a játék is. PS3-ra is, PS4-re is elérhető, vagy esetleg PC-re. What the fuck? Szóval most ki kell szabadulnunk, mert nem akarunk meghalni. Iratok. Csak beállítok valamit. Rendben. Hogyha rosszul fordítanám, akkor bocsánat. Levél. Ezt elolvasom. Inkább nem. Kinyissuk. Ide jövünk. Fuck. Igen, ő ugyebár akivel előzőleg ettünk. Hát igen. És milyen dolgokat csinálnak velük. És ők a társaink. My name is Saban. I'm with the Golden Path. Szabának hívják. We're friends. I knew your father. Ő is az aranyúttal van. What about Darpan? You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost. Darpan would understand. Now stay close. Igen, ott a társunkat ott hagyjuk, mert nem tudunk semmit tenni ellen. És észrevettek minket. Okay, with these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can. Understand? Yeah, I got it. One, Gyorsan oda kell érnünk a kocsihoz. Úgyhogy ugyebár nem lőnek oldal, mint az összes többi társunkkal tették. Igen, megérkeztünk a kocsihoz, beszállunk. És elindulunk el. És megmenekültünk egyelőre. Tehát igen, előtettük. Ez aztán... Igen.
És a hílelés ebben a játékban, ez elég sok oldalú. Most egyelőre szép volt. Csak bekötözte a kezét. Tehát ezek kellettek cseszre, ahogy megérdemli. Ezért nem ér meg terroristának lenni. És ezért nem éri meg egy kis travaccsal menekülni terroristák ellen. Ez se lesz szép jelenet. Nem ajánlom. Igen. A barátunkkal összebarátkozott a toronyfa. Közben a telefonba közlik, hogy mikor jelenik meg a GTA 6. I don't know. Fuck. The driver's dead. Igen, észrevesz. You should be able to see it down nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now. Se el kell jutnunk egyedül a kicseszett terroristák között a csapattársainkhoz. Igen, követ tudunk dobni a Google-on, kevésbé vesznek észre. És ugyebár ha felmegy a csík, akkor észrevettek az ellenfelek. És kövekkel el tudjuk terelni a figyelmüket. Mert ugyebár ki nem nézne meg egy követ. Kit ne érdekelne egy kő. Hát az nem jó. Az nem jó. Az nem jó. Az meg főleg. Na jó van. Hát ez gyors volt. Igen. Nehéz fokozatra állítottam. Óaj. De sokat fogok én ezzel szenvedni. Nem baj. Vele, mi legyen? Ide hívom. Aztán inkább nem mondjam, mit csinálok vele. Igen. Átnézzük a hulláját. Nem találunk benne semmit. Szóval nem is az, hogy terroristák, csóró terroristák. És el tudjuk testet rejteni. Hitmanben érzem magam hirtelen. De most már van fegyverünk. Nagyjából semmire nem megyek vele. Mert nincsen történő. És itt a víz alatt nem látok meg. És úgy, a víz alatt ugye már nem vesznek észre, mert ki nem venne észre, hogy egy bazin, hogy valami úszik a víz alján. És ki nem nézné meg, hogy mi az. Párszor meg fogok halni. Kommentbe, aki akarja, leírhatja, hogy bizonyos videókban hányszor haltam meg. Ott egy szarvasnak a hullája. A szarvas egyáltalán. Igen, szarvas. Ezt ajánlom a
Hát igen, az állatkímélőknek, meg akik nem szeretik a vért. Igen, és ez ugyebár a ragadozóknak a figyelmét oda tudjuk vonni a terroristákhoz, és ezzel megölni őket. Csak nem néztem meg, hogy még gombbal lehet eldobni a húst. Na már mindegy. Inkább megnézem. Hát, nem találtam meg. Nem mindegy. És igen, most ez is a feladat, hogy oda kell dobnunk egy húst. Így. Rendben. Oda. Az egy medve. Kis maci. És az utolsó terrorista ugyebár lelövi. Ugye lelövi, igen. És ennyi. Igen. Áll. A kis maci nekünk elintézte az összes embert. Hát igen, ezért nem éri meg sétálgatni az erdőben. És nézzétek meg szegény arcát, elájult, elaludt. A maci kiütötte K.O.-ba. Hát igen, de a maci is ki lett ütve. Hát igen, ez én nem leszem. Rendben. Nagyon részletesnek kell lenni, szóval bármi el lehet dugva. De hogy ott abba a ketrezbe nekem lesz egy csomó minden. Például pisztoly. Én sem vagyok a legjobb játékos, úgyhogy így elég sok részből fog állni ez a sorozat. Igen, és elértünk egy ilyen helyre, ahol nem a semmi közepén kell leszednünk terroristákat, hanem legalább egy terrorista búvóhelyen kell leszednünk terroristákat. Ami azt hiszem jó valamivel. Hát igen, szegényt elintézték. És dobókés. Ó, ezt nekem kell. Igen, és itt a kamera, mivel meg lehet jelölni az terroristákat, vagy akár az állatokat, amit csak akarsz. Vagy lehet vele madarat figyelni. Persze akkor az szerencsés vagy, és látsz egy madarat. Igen, ott például. Igazából ennek semmi értelme, de tudsz madarakat figyelni ebbe a játékba. Ezért a minőségi játék. És ott az emberünk, akit elsődleg le tudunk szedni.
akarom mondani, elaltatni. Vagy akár azt is csinálhatnám, hogy egyszerűen megpróbálok lelőni mindenkit. Mondjuk ez nem biztos, hogy jól sikerülne. Főleg úgy is, ha jól emlékszem, itt van valaki. Na mindegy. Igen, elaludt. És aludni is fog egy ideig. Szerencsére. Csak hogyha ezt meglássák, annak nem nagyon fognak örülni. Mondjuk kiürül egy hullámnak esem. Itt a bokorba. Itt. Azt hiszik majd túl sokat ivott, hogy valami ilyesmi. Remélem. Ezt itt megkerülöm. Hát igen, most akár itt hagyhatnám az összes lootot és mehetnék tovább a küldetésnek, de szerintem még egy páran álmosak lehetnek. Segítek nekik. Ez a féle persze, hogy most feltettem valamit mondani akartam, akkor máskor felejteni már. Ez a féle sziológus módszer segítesz nekik az alvásban. Ezt kifizetik neked. Igen, most fejleszedem őt, vagy elaltatom őt. Most azt hittem, hogy oda jött a hullám elé, de szerencsére nem. Fel tudok mászni a tetőre. Az lesz, hogy visszajön a zöld, és utána elaltatom. Itt egy cica, aki nagyon mérges. Nem akarom kiszabadítani. Már akkor engem is megkóstolgatna. Ahogy természetesen az ott meg fogja találni, na mindegy. Nem fogja megtalálni, csak leül a hullám elé. Ez hihetetlen. Raj. Mi? És kijutottam aztán. Ami nekem nem jó, mert most le fog szedni. Igen, ezért nem akartam kiengedni. Na mindegy. Hát igen, ajánlatos. Ez de... És nem volt checkpoint. Mindent előre kell csinálni. Ezt nem hiszem el. Na mindegy. Kellett nekem nehéz fokozatra állítani a játékot. Hát igen, nem megint. Egy lövéssel konkrétan a 3/4 életemet leszedik. Ez nem annyira kellemes, főleg úgy, hogy kemény 5 töltényem van. És még a dobókéssel vettem fel, úristen. Ez kell nekem, köszi. Hát igen, ez nem lesz túl kellemes. És még dobókéssel vettem fel. Most felveszem. Rendben.
fejüket kéne eltalálnom. Megint nagyon nehéz. 5 töltényel, és 4-en vannak. Ja, nem is 5 töltényel van, értem? Akkor megvegyünk. Igen, még így is van 5 töltényem. Az nem jó. Alvás idő. Rendben. Hát ezek eludtak. Nagyon álmosak voltak. Szegények. Eludtak. Milyen aranyosan alszanak. Amúgy nagyon idegesítes. Csak mondom. Ennek nem lesz jó vége. Hát tényleg nem lesz jó vége. Megcsócsál. Én csak próbálom megcsinálni ezt a részét a sztorinak, de hát igen. Összebarátkoztam vele, és egyáltalán nem alszik. És nagyon boldog. Ez hihetetlen. Nem mindegy. Na igen, őt most itt el tudnám kapni, ahogy akarnám. És így akarom elkapni. Ez csak vakcina volt. Esküszöm. Ez is. És igen, észrevették. Na végre. És nem kapom vissza a vakcinámat? Egyébként kéne, de visszakapom. Csak akkor akit elintéztem, az... Ó, úgy tűnik túl erős volt a vakcina. És így belealudtak mind a kettőn. Hát ez szomorú. Sok holmi nagyon felesleges, de majd el lehet őket adni. Most itt őszintén, te mit akarsz? Mit ugrasz? Akarsz valamit? Szóljál! Hát igen. Velem nem éri megszarakodni, barátom. És ketrecében nem volt semmi. Szóval ez egy felesleges halál volt. Na mindegy. Vagyis 3 felesleges halál. Néha olyan Hitman érzetem van a játékban. Ugyanúgy el kell bújtatni az hullákat. Arjun, my boy, are you busy? You don't mind me calling you. Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not to everyone's taste. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence.
volt az főgonosz. Ennek már megint elfelejtettem a nevét. Penem. Nem Penem. De Penem. Nem tudom. Egyébként, ha szeretnétek Hitman videót, akkor írjátok le a kommentbe, vagy tudjátok jelezni egy lájkkal is. Tudom, lett volna kellemes leesni. Farcsontom 5 darabra tört volna. És ez nem lett volna kellemes érzés, inkább hihagynám. No, már lásztok a tört? Vagy tüzet nyitott? Lelökte. Jaj. De nekem van 2 gránátom. Ha ezt tudtam volna, akkor nem haltam volna meg 3-szor. Honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own. Someone is waiting for you near the tower. Igen, ez itt a torony. Ennyit tudok mondani. Erre én se sokat tudok a sztoriból. Ajay, you made it. Good job, son of Mohan. Why are you guys helping me? You're the son of Elviszem az összes töltényt, mert miért You may nem? not know it, but that name Maradt még ott, azt már nem tudom elvinni. especially for the Lord. Mindegy. Are those army guys still looking for me? When you get in, it's got nothing to get you back. Damn. Some of Bacon's men managed to track us. They'll be here any second. Already notified. Eddig én kirúgtam a helyet. Here they come. Hold your ground. És igen, jönnek a jetik. És nem szeretik a jetiket. Ugye el kell őket altatni. És miért nem szeretjük a jetiket? Nem szeretjük a jetiket. Mindegy. És igen, az altató lövedék mind, ha kérdeznétek. Van. Szomakatom. Mindegy. És már én is tudok. Elfejtettem milyen neve. Mindegy, hómotorozni. És innen is le tudom lőni, elaltatni a jetiket. Le akarok szállni, mondjuk. Csak egy lenne. A játék nagyon nagy hógolyókat tudnak gyűlni. Jól, azért nem szeretjük őket. De onnan ledobnak egy hógolyót, egy nagyot, akkor elég nagy lesz belőle, amikor leér. Onnan te hogy jössz el? Szóval most, ha ledobnának egy hógolyót, akkor ezt történne. Na, viszont... Hát ez kellemetlen volt. Hogy élted túl? You're a tough man to kill, brother. Tudom. That's a good thing, right?
Igen, Kairat a neve magának a szigetnek. Ezt már igazán el kellett volna mondanom, 40 perc. 40 percen meg egy ilyen videó igazán el kellett volna mondani. Tegen, nem Tegen. Kevertem a Cyberpunk-kal. Banapur, a falu neve. Who's this? Where's Dapu? He didn't make it. This is Ajay Ghale, Mohan's son. Let me understand. Dapu's dead? Hmm? And you brought me this? I'm not involved in where this is. I'm just looking for that schmuck. We're in the middle of a fucking war. We don't have time for tourists. Hát az elég nem What jó. was I supposed to do? Just Mi leave csak him? Pazmánához jöttünk, helyette bekeveredtünk egy háborúba. As for Lakshmana, it sounds like it could be a temple shrine. But if that's the case, it's in the north. The north is enemy territory, and we can't get you there. Amit mondanak, ott tudjátok olvasni az alul, a kép alján. Ott egy majom a tetőn. Ott egy majom a tetőn. Az majom? Az egy majom a tetőn. Igen. Ezt meg kell néznem. Hello? Gyakran jársz erre felé? Szörnyűt. Tudom majom. Igen, ez egy majom. Ennél többet nem kell mondanom, nem tudom, hogy mindig én miért állok itt még mindig, de ez egy majom. Mindegy. Most elmegyünk ide, vagy oda. Az unalmas, úgyhogy erre megyünk. Sabal says I shouldn't be doing this. I am teaching you to protect yourself. Ah, the tourist. I'm Amita. This is Bajra. Hi. Keep on up. Sit back there. We're at war. Up. Is there anything I can do? I'm not a soldier. I want to help. Okay. Sure. There's a farm not far from here. Kanan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals. I need you to keep the hides intact, so use this. Ultra. What are you? Most azzal kell farkasokat altatunk, hogy a vakcinát belőjük nekik. És egy quaddal megyünk, amit természetesen soha nem fogunk visszaadni. Ilyenkor meg GTA-ba érzem magam. Mondjuk most pont nem velük. Ez rohadt biztos, hogy én nem fogok leugrani. Nem. Nem lesz jó, az nem lesz jó, az nem lesz jó, az nem lesz. De jó lett. Csak hogy lenne egy aligátor, az... Hogy is mondjam. Nem lenne kellemes. De van itt egy hajó.
nem is erre kell jönni. Arra kell. És nem feleslegesen leugrottam? Ja nem, csak ki kell úsz. Értem. Ej. Ez a... Mi ez? Hallottam. Húz innen. Úristen. És akkor ide be kell jönnöm? Ja, nem kell bejönnöm. Ott öltött meg. Ez is csak terápia egy része. Csak mondom. Ez már nem. Ez már nagyon nem. Az se. Mindegy. Elmegyek innen a francba. Kérdettek a kommentben, ha leírjátok, milyen játékot szeretnétek, ha játszok. Nem, döntsétek el, hogy GTA RP legyen, vagy Hitman. Amelyik kommentból több lesz, abból lesz videó. How are you? Egy lájkot vagy egy feliratkozást nyomtak erre a videóra, abban nagyon sokat segítetek nekem. Maybe you could use them. It's a good idea. But you keep them. She has enough for her Tanka paintings. I'm sorry, Tonka what? This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalun. This one is about the goddess Kira. And that one is about Vajra, the next Tirummatara. The Tirummatara is a living goddess, if you believe Sabah. It's no life for a child, being treated as an object, thing. Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use. Most elvették az árkámat, ami nem jó. Csak 9 nyilam van, ami főleg nem jó. De van minden. Mi ez? Titkos hely, amit nem kellett volna megtalálnom. De megtaláltam. És volt itt még egy dobókés. 10 nyilat tudok csak cipelni, max. Még. De azt is lehet egyébként fejleszteni. Hopp, az egy járos volt. Ez nekem kell. Hello. Napot. Napot. Tradeljünk. Át kell megy.
Uff. Nekem kell az a sniper. Mi a franc? Rendben. Eladok egy pár dolgot. Ez. Meg ezt. Meg ezt. Meg ezt. Meg ezt. Meg ezt. Igen, ez itt a bolt. Sniper meg tudnám venni, csak egy gond van vele, hogy nem tudok rá hangtompítót tenni. Aminek elég nagy szerepe van ebben a játékban. És még a pisztolyok sincsenek itt. Nincs is itt minden. Jaj, de itt vannak. Ó. Értem. Ez ilyen drága. Semmire sem lehet rakni hangtompítót. Konkrétan semmire. Szóval, ha én ezt a snipert meg is veszem, szóval, ha én lövök egyet, azt mindenki hallani fogja. Ami nem annyira jó. Viszont festeni lehet. Ide. Természetesen kifestem. Ilyen fog kelleni. Töltény... Sniper rifle. Nem vehetek. Nem vettem. De drága a töltény is. Ezt a mindenit. Grenade. Nem kell gránát is. Igen. Molotov. Rendben. Ez nagyon jó. Csak még több pénzt kell szereznem. Emberünk feje, nem is tudom miből van, nem is érdekel. Az a lényeg, hogy túléltük. És hogy miért a másik küldetéssel kezdtem? Ez küldetés konkrétan arról szól, hogy növényeket kell szedni. Mert nyilván itt az emberünk nagyon megsérült. To him. He fell. Pagan floods the airwaves and we have to endure his bullshit. Enough is enough. I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except... I can do it. You have to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall. I promise. Igen, akkor összekevertem a másik küldetéssel ennek az a lényege, hogy toronyba fel kell másznunk, és ugyebár onnan kell valamit leszednünk. Én ezzel megyek.
Vorda. Uihi. Jaj, nem erre van a küldetés, szóval vissza kell mennem, és neki kell a francba. Az nem jó. Az nem jó. Mindegy. Au. Ez fáj. És minden nélkül itt vagyok a semmi közepén, sétálgatok. Bárhol megtámadhat bármi. Vagy bárki. Elütötték az árust. Konkrétan, mint ahogy sem lett volna. Jól van. Na mindegy. Volt nála inventory. Az semmi. Itt a sniperrel kell lőnöm, hogy mutassam be nektek sniper skilljeimet. És hát megmutatnám. Ó. Úgy látszik, hogy nem csak az ember esett le, aki ugyebár ott volt sérülten, hanem ő is. Na megnézzük, mi volt nála. Kézmelegítő. Az nagyon jó. Az kezdjük, akar lenni. Kézmelegítő. Hát, ez már nem... Ezek már nem emberek lesznek, az a gond. Már farkasok. És a farkasok ellen nem annyira jó a sniper. De van itt egy kis pisztoly is. Amit nem fogok lecserélni. Fú. Igen, és itt tudom, itt konkrétan mit kéne. Jaj, értem. Rádiótornokat kell leszedni. Hoppa. Sniper ki. Basszus. Igen, ezek a sniper skilljeim. Ez egyszerűen gyönyörű volt. Kétszer is mellé lőttem. Maradjál már csendben. Beszélj közben. Háttérben belucsálj a rádióba.
Hol? Ha odafent vagy, elvisz a Megérkeztünk, szerencsére nincsen idefent senki. Csak egy láda. És pont sniper ammo volt benne, ami nekem nagyon jó. Ebbe pénz. Igen. Sosem meg tudjuk venni a sniperre az aranykinézetet, amit nem fogok megvenni. Az igen. Nem csak megmentsük Kyratot a terroristáktól, még meg is javítsuk egész Kyratnak a wifi-t. Ezt nevezem aztán az igazság. És igen, ez a térkép, ahol lehet majmokat vadászni. Loot chest. Igen, de hol a küldetés? Nem az érdekel. A sztori fő küldetés. Ezen az? Szerintem nem az. Banapur Village. Festival. Propaganda machine. Mit tudok csinálni az ágyal? Tudok aludni. Na de jó. Pénz. Trade. Új fegyverek. Erre megint nem lehet hangtompítót tenni. Erre már lehet hangtompítót tenni. És ez már nekem meg is van. Csak, hogy nekem több hely kell az inventory-ba. Csak, hogy ahhoz farkas bőr kell, amit eladtam, egy csapót. De várjunk. Nem tudok menni. Valamit. Mondjuk ilyen farkas bőrt. Hát... nem. Sticky mine. Sticky szén. Jó, azt a... Ezek jók lesznek. El tudok adni. Refill ammo. Mert... ezt eladom. Ezt is. Ezt is. Ezt is. Ezt is. Ezt is. Ezt is. Ez mi? Mindegy, ezt is. Ezt meg meghagyom, mert kell. Archie, it's Amal. Good work on the tower, brother. We're broadcasting on its frequency and bringing the truth to the people. When you have time, go see Longinus. He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us. Longinus? Weapons dealer and priest. A little crazy, but if you want guns, he's the man to see. I'll update your map. És itt vagyunk. Valahol. Ja, igen. Ez egy város. Vagyis falu. Ami ugyanúgy a miénk. Ez még mindig nem a sztori küldetés. Skills. Ez kell, ez kell.
nincs ilyen sztori küldetés. Mindegy, akkor szedek egy pár tornyot. Banapur, itt vagyok. Dól. De hol volt a farkas? És én hol voltam? És én... Nem. De itt van, itt van fölküldi. Ide. Jó. És itt vannak virágok. Fú, de csúnya vagy ba. Ezt lehet, hogy nem kellett volna, az a bizonyos személy meditált. Na mindegy, úgyis egy háború közepén állunk. Nem sokáig fog utáni. Remélem. De nekem kéne egy járó. Sürgősen. Ez fajn fog, vagy nem. Járni, vagyis kod? Vagyis járni. Na mindegy. Gyere, jöttek, jöttek a... Mintha se történt volna, megyünk tovább. Megyünk tovább. A franc... Megjöttem. Kell nekem... Mi kell nekem? És miért jöttem ide? És hogy fél nála ennyi fegyó? Ez ugye RPG. De nem tűnik olyan nagynak az a táska. Tehát akkor szervényben? Amíg megérkeztünk a főküldetéshez. Ahol lövöldöznek. Valahol. Revelation 5:5. It is the most invigorating read. And one of the elders saith unto me, Weep not, behold the Lion of the tribe of Judah, the root of David hath prevailed to open the book and loose the seven seals thereof. It is our Savior. It is our Savior returned to us as a lion. Oh boy. So I started thinking to myself, when the Son of God is reborn, what gun would he use? When Christ returns to break the seven seals and bring about the rapture, he returns as a lion, yes? Fire with its teeth. What gun would Jesus choose? Deuteronomy 32:47. For there are no
Jah always knows, for we have seen the rapture, and so I did. You need guns to do righteous work, Angel. For every gun is a Bible. For every bullet, a sermon. And for every radio tower that you free from pagans' lies, I will give you something. A reward. It is a miracle. Here, this is for the first time. Vanderpoort is under attack! We need fighters here now! What's happening? We're under attack! Stay away! Go forth into all the world and proclaim the gospel to the whole of creation. Hát igen. Ennyi volt a sniperőnek. Éppen megtámadták a falut. És most megyünk egy C4-jel. I wish you could remember where we like back then, Andre. Your mother and I, with you on the hill, oh, those were the days. She was never happier than she was back then. I should say the same for myself. We had such plans, not just for our little family, but for Kirak. It wasn't always like this. 5 percent van. És ő nem egy barát volt, úgy láttam. Ő nem szeretett minket. Try not to let them track you down. Még sokan nem szeretnek. You already took you back here for that. Hát a hírnév ezzel jel. Aha. Az nem semmi. És megkezdem komolynak érezni a helyzetet. I'm here, Saul. How can I help? Feladtam. Nem. Nem. Ide. Fussatok. Lebántsd! Nem szabad! Rossz dolog. Jaj, hogy ő vele... Na, a francba. Na, lebántsd! Au, spy. Meg ez is. A francba. Mindegy, megint itt vagyok. Nem szabad. Rossz dolog. A másik idővonalban ugyanazt mondtam. A játékban. És csak küldök neked valamit. Szeretettel neked ment. Na rám. És már komolyan kell vennem ezt az egészet. Azt hiszem. Te mit csinálsz? Menj már! Húzz innen!